Sziasztok, kacok! Most látjátok éppen töltődik az új videóm, hogy én vagyok Adolf Hitler videón, amelyiken nagyon komoly szavakat, nincsatok rá és nézzétek meg, ha nem nézzetek meg, akkor is nézzétek, ha láttátok már, akkor is nézzétek meg, hogyha nem tudom, a kurva anyád, nézd meg, ennyi, köszönjük szépen. Na most akkor miről fogok beszélni? Miről fogok beszélni vajon? Miről fogok beszélni? Vajon a mai, ez egy kutató videó lesz egyébként, szóval nézzük meg, hogy nézzük meg ezt a német elméletet, hogy vajon a mai németek az Adolf Hitler, az összes Németország, várjunk csak. Nézzük csak meg. Ez kicsoda? Ez kicsoda? Kancellár? Kancellár az nem viszi diktátor. Nem diktátor skalcok. Aha. Ez gyanús nekem. Beírom ezt. Mi? Micsoda? Mi? Régen Németország. A fókuszívetünk, bassz meg. Miért lékedtél magam ősten? Micsoda? Én tudtam. Én mindig is tudtam. Most én mindig tudtam. Látjátok? Régi Németország vezető. Ezt látjátok, csak én itt látom. Látom két szememmel. Ez ki? Micsoda? Na várjunk csak. Beírom ezt. Mi volt? Micsoda? Ez... Jézusom! Fölpörög is döngölre, én nem akarom elhinni. Ezt látjátok, skacok? Ezt adja ki. Próbáljátok ki ti is. Na mindegy. Én leléptem. Láttam titeket a következő videóban. Na puszillák.